nem tudtunk bemenni a tanácsházára, csak a folyosón voltunk, de aztán már félreverték a harangot is, egy férfi félreverte a harangot is, akkor azt már mondták, hogy jönnek a rendőrök, hát akkor azt már osztott a nép fele. Soltész Gyuláné éppen azt meséli, mi történt 1960. februárjában a Máté Szalkához közeli Nyírcsaholyban. A faluban élő nők a földjeik államosítása és az erőszakos kolhozasítás ellen tiltakozva szinte megrohamozták az egykori tanácsházát. A rendőrök és az ávósok mellett a nyíregyházi rohamosztagosokat is riadóztatták, hogy megállítsák a nyírcsaholyi asszonylázadást. A hatalom rendkívül szigorúan lépett fel. Volt, aki 2 év börtön mellett még pénzbírságot is kapott. Büntetés járt még annak is, aki félreverte a harangot. Gyakorlatilag minden nyírcsaholyi család érintett, vagy az édesanyja, vagy a nagymama, vagy valamilyen egyéb női rokon tekintetében. A falubeli asszonyok bátor tettének állítottak emléket Nyírcsaholyban. Az avatón Semjén Zsolt nemzetpolitikáért felelős miniszterelnök helyettes arról beszélt, az emlékmű egyrészt tisztelgés a magyar asszonyok előtt, másrészt a kommunizmus rémtetteiről is szól, és arról, hogy a magyarok akkor is szembeszálltak azokkal, akik el akarták tőlük venni a földjüket. Ahogy annak idején nem engedték ezek az asszonyok, hogy a vérrel verejtékkel megszerzett földet elvegyék tőlük, most akkor éppen kolhoszosításnak hívták, ugyanúgy nem szabad engednünk ma, hogy külföldi spekulánsok kihúzzák alóljunk a magyar földet. A nyírcsaholyi asszonylázadás emlékművét Bíró Lajos szobrászművész készítette, a pénzt hozzá az önkormányzat, valamint egy elszármazott vállalkozó, Soltész János teremtette elő.